menjek át hírbe? Gyere hírbe, jó. Te Marek! Akkor átmegyek én. Gyertek Jó, mindketten, gyertek Majd én. mindketten. Mindketten. Ne azért, ne azért. Nem, Marek, maradj neked jó a DPS-ed annyira. Miénknél jobb. Jó ez így. Már, Marek menjél vissza. Ah. I need a target. Három. Egy 3 fa van így, milyen vicces. Mit a szentek lennék. Trendik. Na. Várják lehet? kell a mana. Vajon a stream, az nem tudom, hogy... Megy a stream? Nézem. Ja, nézem. Azért fasz a audio surf, és akkor játszik Counter-Strike Global Offensive, de WoW megy rajta. Ott vagyunk. Na, gyerünk akkor. Ja, állj, buff. Elsőnek. Hú, Én a time. TB. Várjál, tényleg. is mana kell. Adjatok már egy olyan szart, Mit? amit linkeltem. Mit linkeltél? A dobos BL. Kinél van? Nincs senkinél. Mit kéne? Elnyomok egy runt is. Az kéne egy. Kinek Hát olyan kell? nincs. Van valakinél? Várja, van flashcam. Oh, bakker, azt oh, Várjál. flashcam. Runát nyomtál? Várjál. Runát nyomtál? Nyomtam rúdát is, tessék. Adok runát. Jó, Kibuffed jó, vagyok. király, meg vagyunk, mehetünk. Várj, egy asztalt tegyetek már. Van asztalotok? Így. Jó, nem kell, gyerünk. Még 10 szek van a poolból. A BL-ből várjál. Nincs BL. Trepoti? Gyerünk. Hoppá. Megindult AB, úgy érzem. Álljunk már egybe, hogy csak egy helyre tette a tüzet. Hely marad neki. Tax. Ahogy kijönnek kis izé. Egyből is. Fordulás van egybe, addok. Lökjük majd vissza. Előre. Löktem. Ez az, jók vagyunk, srácok. Jaj, lököm. Mindenni ezt az epizódot. Melyik már? Rútold. Melyik? Mindegy helyre. Rútold. Range-etek álljanak össze. Várjál, meg próbálom visszalökni 4 szek. 3. Meg bal! Bazd meg! Az megjön a másik! Nézd! Hú, bazd meg. Lök vissza, ha tudod? Húztam. Királyság. Várjál, lököm vissza. Öljétek! Öljétek! Húzzad már ki ilyen! Onnan Király. fog majd beazad! Menjél ki ilyen! Menjél! Színen! Rútold! Vagy menj, ezt lök vissza. Be fog menni, basszus. Hát fog! Hoppá! Vigyázz magad! Beszmi! Evéd el a boss! Én agyérdés fog kapni. Azért diszpel. Diszpel az nincs. Király! Add. 11-es stack van rajtam. Trankú, menjen a trankú! Bazd meg, már nyugtam. Már nyugtam. Alá teszi ezt a szart! Kevés a DPS-ük amúgy. Szerintem Jó, srácok, nekem lépnem kell. Legalább tudtok a helyemre hívni egy jó DPS-t. biztos, hogy jobb lesz amúgy. Jelentsetek aztán, hogy behívja.
Na, császtok. Hú, Cső-cső. baszki. User disconnected from your Köszönjük a channel. rédet. Hát több HP van, mint nekem. Lesznek bajok amúgy. De várjál, most De legalább már van heal. BL-ünk, van BL-ünk. Bakker átmegyek én healbe. Nem, maradok healbe. De jó, félek, hogy meghalok. Egy helyre kéne állni, mert nem értelek el. Két perc, 47 másodpercet belejtottunk. És 36%-on voltam Egyre most. jobbak vagyunk. 20%-ot javítottunk. Oh. Hát ez kemény. That ability isn't ready yet. Pihentetem én ezt a druidot, én úgy érzem. EU. EU team. Mi a guild? Ott csak a legkeményebbek vannak benne, úgy hallottam. Por emberek vannak csak. Hardcore metódaltok vannak. Ezen más sem Bufot hiszem. vannak, jó? Spellpower kéne a izének. Mage-nek. Rajtam nincs. Az meg Mi- Insta miben elején van? nyomtam be a Frostfarm Tavernt, hogy építsek. 2 perc van még belőle, hogy kész legyen. Hát talán lesz. Milyen? Fulbu, Flash, Quinden. Arcane. Hát ez laza lesz. Na, mehet. Ide a kör mellé állj már. Jön megint az az. That spell is over. 5, 4, 3, 2, 1. I can't cast it. Five, 4, 3, 2, Kiabálod. Marek. Az. Nézzel magad, nem? Na ló, fasz meg! Adjatok! Heroic Warforged-es fejes. 1 perc, Pont 48 másodperc. Rekord kill, 21 másodperc. Mégis volt, én úgy érzem. Kivittük.